Ez a különleges szabadtéri sporteszköz lényegében a szertorna modern változata, de szabadabb keretekkel. Ezek az eszközök mostanra a Dózsás diákok szolgálatába álltak. A GINOP 623 pályázat keretében sikerült beszerezni egy úgynevezett street workout pályát, ami egyébként nagyon látványos, és én azt gondolom, hogy pont beleillik a Martinics utcai iskola udvarának a látképébe. Ez a mindennapos testnevelést hivatott elősegíteni, testnevelő tanárok munkáját segíteni, valamint van nekünk ugye rendészeti őr 3 éves képzésünk, illetve a rendészet ágazat 4 éves képzés itt a diákok, tehát elsősorban nagyobb fizikai munkának vannak kitéve, és a street workout pályán lehet majd nekik gyakorlatozni. Az udvaron a padok ülőlapja, ahol szükséges volt, le lett cserélve, újra lett festve, és az épület helyiségei is megszépültek. A Martinovics utcai épületünk, illetve az Asztrik téri épületünk az, ahol az elméleti oktatás zajlik, zömében vannak itt is nyilván tanműhelyek, illetve kabinetek. De fontos elmondani, hogy mind a két épületben megtörtént a zöld tábláknak az újrafestése, valamint ülő- és hátlapcsere történt azokon a székeken, amik a nem feltétlen rendeltetésszerű használat során elhasználódtak az elmúlt évben, illetve a úgymond csúnyább székeket, amik már esztétikailag nem megfelelő állapotúak voltak, szintén a saját technikai dolgozók, a TMK-s kollégák lefestették a nyár folyamán. Jó hír a diákok számára, hogy a számítástechnikai terem is megújult a karbantartási munkálatok során. 3 informatika tantermünket sikerült karbantartás során új padlóburkolattal ellátni, illetve az egészségügyi meszelés megtörtént, valamint a kollégák kérésére az elektromos berendezéseknek egy más jellegű bevezetése vált szükségessé ezeken a helyszíneken. A folyosókon a lámpacseréket követően a mennyezeti hibákat a szakemberek kijavították, mellette pedig a mosdók csapjait és a lefolyókat is leváltották.